lesz itt. Megérkeztem Barcelonába, a Honda Adventure Roadra, és most mi van, csütörtök van, és olyan 11 óra fele most összeszedtük a többieket, most 5-en leszünk ezen a járaton, a szállodából küldték értünk. Megérkeztünk a szállodába, és itt állnak a motorjaink szép sorban. Sose lesznek még egyszer ilyen szépen rendben szerintem a 3 nap alatt, úgyhogy most gyorsan lefényképezem őket. Meg is találtam a saját motoromat. Mindenkinek ráírták a nevét. Remélem utána ezt leszedhetem és rárakom a sisakomra. Na hát ez magasabb, mint amire emlékeztem. Ők pedig gondolom a kísérőinknek a motorjai. Szóval itt vagyunk Spanyolországban, a Honda Adventure Roadson, és most érkeztünk meg a szállodánkba, és itt vártak minket a motorok, ilyen szépen felsorakozva. Az enyém az egy fehér lesz. Mivel túl magasnak találtam, megkértem a szerelőt, hogy egy kicsit puhítsa fel a teleszkópokat. Ez pedig már a szállodánk Mont Benetben. Amíg a többiek meg nem érkeztek, addig kihasználtuk, hogy a szállodának medencéje is van. Majd elmentünk együtt néhányan közeli étterembe megebédelni. Délután 6-tól a közeli monostorban kezdődött a hivatalos program, ahol egy állófogadás keretében mutatták be az egész hétvége eseményeit, elmondták a programot, bemutatták a motorokat, elmondták, hogy működik az iklát, és ez miért lesz jó nekünk, valamint bemutatták a szervezőket, a marsalokat, akik végig vigyáznak majd ránk, és a 2 sztár vendéget, vagyis hát a sztár résztvevőt, Kiriánt és Prosát, akik enduro versenyzők, és ők is velünk motoroznak a hétvégén. My name is Nick Bennett. I am the brand manager for Honda Motorcycles Europe, and it is my pleasure to welcome every single one of you to Honda Adventure Road's 2026 Pyrenees edition. Welcome to Monastère, I'm going to try and remember, Monastère Benet Saint Benet de Bages. We are in the heart of Catalonia. If you know anything about your Catalonian history, this is a region that is famed for its adventure. We've got the Mediterranean Sea, we've got the Pyrenees Mountains. In the 13th and 14th century, explorers came through here, and you, as explorers, will start your journey from here tomorrow morning. Túl vagyunk a bevezetőn, és most mindenki megkapta a roadbookját, most ezt felszereljük a motorokra, meg fel kell szerelni mindent, az Insta kamerát, meg ilyesmit, amit akarunk vinni, hogy holnap reggel már csak indulni kelljen, és ne legyen itt tötymögés. Úgyhogy holnap reggel, hát szerintem 6-kor kelünk, fél 7-től reggeli, és 7-től pakolás, 8-kor van az indulás. Holnap még lesz egy driving camp rész, egy 2 órás tréning, amikor néhány trükköt mutatnak itt az expertek, a profi crossmotorosok, illetve Dakar versenyzők, és remélem, hogy jobban összeszokunk a motorral. Úgyhogy ez volt a mai nap, most még van egy vacsoránk, és utána
megpróbálom kipihenni magam, mert a reggel 3-as kerés az nem volt valami kedvemre való, és a többi napon is viszonylag korán kell kelni, ami szintén nem a kedvemre való. De akkor még egy kis kört menjünk, itt nézzük meg a motorokat. Második nap reggel már terülj asztalkán várt minket a szálloda éttermében. Nekem egy kicsit nehezemre esett a reggelizés ilyen korán, de kell az energia, úgyhogy megerőltettem magam. Egyébként tojásrántottát ettem, mert úgy gondolom, hogy az elég kalóriát tartalmaz, illetve mivel fehérje, ezért hosszú ideig tart, és erre az olaszok, illetve a franciák rácsodálkoztak, hogy én sósat reggelizek. Indul a nagy kaland. Van körülbelül, ez mennyi? 2, 4, 6, 7, 8 autó van, akik kísérnek minket, vannak orvosok, a csomagjainkat estére a másik szállodába szállítják, ahol ma este alszunk, és vannak kísérő autók is, illetve hát ugye a marsalok, akik motoron jönnek velünk, meg a fotósok. Ők is motoron jönnek velünk. Állítólag az nagyon nagy buli nézni, ahogy a fotósok 2 személlyel száguldoznak gyorsabban, mint a Dakar-rali versenyzők. Úgyhogy kíváncsi leszek. Összesen 1 kilométer volt a motoromban, amikor elindultunk, úgyhogy be is kellett járatni. Az első úti célunk a Nasser Camp volt, ahol egy gyors talpaló vezetéstechnikai oktatásban részesültünk. Ehhez 3 csoportra osztottak minket, a motorokon különböző színű matricákat helyeztek el, és így ismertük fel, hogy ki melyik csoportba tartozik. First step, try to put your feet more or less in this point, okay? Because then you can have a better position in the bike, okay? Always with the front part of the feet inside, okay? Never like this. This is more like trial style, okay? So we have to try to always have the feet like this, okay? That's it. Why is that? To bring your knees in nearer? Yeah, because we have to ride the bike with your knees and with your legs, always, okay? You have to try to find the balance, like you have to
ride the bike without your hands. Okay, it's impossible, but always with your feet, always. And with that reason, you can control better the bike, and then you never have arm pump and pain in your arm. Okay. We're going to do two exercises, level 1 and level 2. Level 1, start first gear, sit down, go, brake between the two cones, go, turn around, and then do all, this downhill part of S. After we will start, do the 8, and then the same but a stand up. We're going to try to make it fast, and we will push a lot on the position. It's super important because sometimes the position will help you a lot. Itt vagyunk a terep tréningen, még csak 11 óra van, és most túl vagyunk a tréningen. Már most úgy érzem magam, mint akit agyonvertek, és még este 5-ig kell ezt csinálni. Nem tudom, ez a WC. A hely az egyébként tök jó. Itt a kanyarodást gyakoroltuk, itt a testtartás, szalomoztunk, és itt van egy pálya így felfele a hegyen, ami elég durva volt, olyan lejtőkön jöttem le, ahol még sose. Szóval meg lesz ez. Nagy izgalmamban az Insta360-as kamerát elfelejtettem átállítani 360-as felvételre, úgyhogy erről a napról nincsen saját felvételem, ahogy én motorozok. Ellenben a többieket felvettem, ahogy éppen előzgetnek. Érdemes megnézni, főleg azt, amikor a fotós motor előzött meg a háta mögött ülő fotóssal, aki fordítva ült a motoron.
Tereptréning előtt már megvolt az első esésem, sima aszfalton, úgyhogy itt az ebédnél már elég jól be volt a bokám dagadva. Innen indultunk tovább, és innen kezdődött csak az igazi terep. Egy elég kemény offroad szakasz következett. We stop on one of the first technical uphills we have here on day one. It's going to be tricky. It's dusty, a lot of stones as you can see. The main thing here, just use your speed before the uphill. Try to be on second gear, like this the bike is not really high on revs, and then the body needs to be loose because the bike is going to move because you can't see a clear line. So let's wait for the guys and help them. E-clutch makes it different. Na hát ez nem lett az életem motorozása, ez a mai nap. Túl sok minden volt egyszerre, kétszer borultam el, és most már a bokám nagyon fáj, a könyökömről lejött a bőr, és a lelkem pedig teljesen oda van. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy felrakatom a trailerre a motort, mert ön- és közveszélyes lettem. Olyan fáradt vagyok, hogy a kezemet nem bírom felemelni. Úgyhogy azt mondják, hogy holnapra jobb lesz. Várom szeretettel a holnapot. A motor szerencsére jól bírta, a bukócső megvédte. És úgy tűnik, hogy itt még a telefonomnak a mikrofonja is bedöglött. Szóval a lábtartó egy kicsit elhajlott, és a kézvédő is lepattant, de azt vissza lehetett pattintani. Ezután az út hátralevő részét autóban tettem meg. Először ebben a Toyotában ültem, aztán átültettek egy másikba, ahol az anyós ülésen utazhattam végig. Végigmentünk egyébként ugyanazon az útvonalon, mint a motorosok. Nem volt kellemes kocsiban zögykölődni több órán keresztül. Itt éppen azért kellett megállnunk, mert Amelie is elesett, és letört a fékkar és a tükör, úgyhogy azt javították meg neki. Egyébként nagyon szép helyeken mentünk, gyönyörű volt a kilátás a kocsiból is, mondhatom, hogy talán többet láttam így, mint hogyha a motoron mentem volna, amikor folyamatosan az útra kell koncentrálnom, meg a tripire, de azért jobb lett volna motorozni. A második éjszakát Soriguerolában töltöttük a Hotel Fontanes Golf szállodában, és én este próbáltam a lábamat kezelni, megnézettem a dokival, jegeltem, és borogattam, bekentem Voltarennel, és kaptam rá Árnika Montánát, hogy azt is szedjem be, meg fájdalomcsillapítót kaptam Doran dokitól, és másnapra is adott néhány szemet. Nem kaptam jó híreket, úgy döntöttek, hogy még a mai napot vegyem ki, mert a lábam még mindig be van dagadva, nem bírok nagyon rálépni. Most vettem be a fájdalomcsillapítót. Azt mondták, ma még pihentessem. Most egyenesen innen ezzel a kis teherautóval fogunk elmenni a következő szállodáig, így nem kell végig zögykölődnöm az egész utat a másik autóban, és a motoromat meg felrakták valahova trailerre, nem látom, itt talán. Szóval ma pihenek, és remélhetőleg holnap már fogok tudni motorozni újra. Nagyon szomorú vagyok emiatt. Reggeli készülődés. Én ezzel a kocsival megyek, hurrá! Mégsem rakták még fel a motoromat, de akkor megmutatom közelebbről. Honda XL750 Transalp e-clutch verzióját használtuk,
amit erre a túrára felszereltek mindenféle rally kiegészítőkkel, mint például ez a bukócs, a haslemez, terepgumik, hosszabb teleszkópokat kapott, és kaptunk hátra egy Enduristán táskát, amit egyébként utána meg is tarthattunk. A kézvédő is külön extra, és van rajta ez a Tripi nevezetű navigációs rendszer, valamint egy GPS követő, amivel minden résztvevőt követtek Starlinken, illetve számítógépen keresztül. A reggeli után minden reggel 8-kor eligazítást tartottak a résztvevőknek, elmondták az aznapi túra fontosabb állomásait, illetve hogy mire számíthatunk. Ha esetleg valaki nem nézegette éjszaka a roadbookot, hogy merre járunk majd. 4-8-kor kezdődött az indulás, azt javasolták, hogy maximum 5-6 fős csapatokban induljunk, tehát nem egyszerre indult el mind a 30 ember, hanem mindenki a saját tempójának megfelelő társakat találhatott. Voltak olyanok is, akik teljesen egyedül túráztak. Hello. Vége van a második napi motorozásnak, szép sorban érkeznek meg a többiek. Már a motorok itt vannak fent. Itt. És most hozták a hírt, hogy sajnos Amelia, német lány elesett ma, és kórházban van. Nem tudják még, hogy eltörte a lába, most röntgenezik. Úgyhogy baromi szarul érzem magam, amiatt, hogy baromi rosszul érzem magam, amiatt, hogy nem tudtam ma menni a motorozásra. Viszont ezek után azért kicsit örülök, mert azt mondták, hogy sokkal-sokkal nehezebb volt, mint a tegnapi. Azt sajnálom csak, hogy nem láttam azokat a gyönyörű helyeket, ahogy a Pireneusoknak az élén motoroztak végig. És állítólag volt egy olyan terep is, ahol ilyen lapos, csúszós köveken kellett ilyen lépcsőben felmenni, majdnem már ilyen triál feladatok voltak. De azt hiszem, hogy azt lehet, hogy én sem tudtam volna megugrani. Most strandolunk egyet, és aztán 8-tól vacsora, addig meg
szocializálódás. Water slide. Yes, exactly. Everyone fun. I think it's less difficult than Go fast. Fast. Fél 8-tól, vagy fél 9-től lehet, hogy eltolták a vacsora, és most jöttünk fel a medencétől, most tudtunk beszélgetni a többiekkel, akik ugye nagyon lelkesek és nagyon fáradtak a mai napi túrától. Hát a többség arra panaszkodott, hogy nagyon nehéz volt a mai offroad rész, és még a gyakorlottaknak is nehéz volt, úgyhogy úgy gondolom, hogy jól döntöttem. Az olasz lánynak, Kimnek belállt a fenekébe a lábpedál, úgyhogy ez egy vicces történet, azt mondta, hogy nem tudja, hogy történt, de a fiúk jól szórakoztak, és kérdezték, hogy a pedált is eltörte. A holnapi program az lesz, hogy délelőtt lesz egy 13 kilométeres offroad szakasz itt a kemping közelében, és utána viszont már együtt megyünk tovább csak úton, autópályán, vagy nem tudom, országúton, vagy kisutakon, és utána együtt megyünk tovább, onnantól már csak on-road lesz. Úgyhogy most mondták, hogy döntsem el, illetve hogy eldönthetem, hogy akarok-e menni majd holnap a offroadra. Egyébként a résztvevők közül többen azt mondták, hogy nekik a mai nap annyira elég volt, hogy a holnapit azt kihagynák. Azt hiszem, hogy jól döntöttem, hogy ma nem vettem részt ezen a nehéz túrán. Így néz ki a táskám a tegnapi offroad szakasz után, és itt van ez a háti kulacs, amit megvettem, mert mondták, hogy ezt ajánlják mindenképpen motorozáshoz. Ide raktam bele ilyen, ide azt hiszem zsebkendőt, a másikba szőlőcukrot, meg egy ilyen energiaszeletet, mert egyszerűen kellett menet közben, viszont nem vettem a hátamra, egyszerűen ahhoz nem tudtam hozzászokni, hogy a hátamon van a víz, és abból iszok menet közben, úgyhogy én, amikor inni kellett, inkább megálltam, és volt, amikor egyébként ebből szívtam a vizet, egy gumipókkal felkötöttem a táskára, és akkor úgy ittam. A táska egyébként nagyon praktikus, és úgy záródik, hogy teljesen pormentes belül, tehát ez a rengeteg por, ami itt kívül látszik, ez belül nem jelentkezik, bár mondjuk most itt éppen úgy néz ki, hogy itt a száján még bement, de belül azért rend van. Egyébként full tele vagyok pakolva, és a motorokon van ez a Tripi nevű navigációs program, ami kb. Ezeket mutatja. Tök egyszerű követni, hát hogyha éppen nem az offroadon mész, és a köveket kerülgeted, és azt nézed, mert nekem az egyik borulásom az pont ebből volt, hogy túl későn tudtam lenézni a Tripire, és ezt megkaptuk könyvben is, hogyha netán valaki eltéved, vagy a Tripivel valami van, akkor ez is nálunk legyen. Úgyhogy ez nagyon hasznos olvasmány, hogy úgy mondjam. A holnapi nap benne van a túra, ez volt a mai, második nap. Nem tudom, az első napról van-e kép. Igen. Tehát az első nap felmentünk Barcelonától, jó kanyargos úton egész a Pireneusokig, és akkor utána ott vízszintesen haladtunk. Az előbb, amit mutattam azon a képen. Egyébként én ugye ma a Vennel jöttem ide a szállodába, és nekünk is 4 óra volt az út, mert mi onnan fentről lejöttünk valahova ide, és innen újra fel, mert az autópálya az úgy megy. És akkor nézzük meg a harmadik napot, hogy arról van-e térkép. Merre megy a menet? Itt van. Igen, tehát lesz itt Huesca környékén egy ilyen kisebb offroad szakasz, és utána már úton megyünk el Montreuilbe, és onnan busszal visznek el minket majd Toulouse-ba a repülőtérre. Úgyhogy ez a túra útvonal.
hier. Kieran, I'm curious, how was your crash today? Everything's fine? Who didn't know about Kieran's crash? Tell us all. As you know, I'm being healthy on the uphill. I was so happy. Everyone did it. I was going down. I found one guy with a handlebar completely reversed. Just okay there, going. And 3 corners later, I found Eric. And I was watching him. It's important to stop and then start to speak with the people and do things. I was not stopping, I was still speaking with him, and when I break with the front, I just completely lose the front, so I crashed just on the feet of Eric and 3 more people. So it was the stupid crash of the week probably. But yeah, funny one. Only one piece, anyway. For me, always a surprise and a delight every time we do these adventures, and you make a very good point, and I'm stalling for an answer. So, Alessia, what do you think about sharing the routes? The problem is that I know very well the TED. Okay, there is other website you can find the track, but depends when you're riding. For example, wet, dry, the season. So for me, it's not a good idea to share the track like this without any information on the side of the track. Mert általában jól tájékozódom, a vacsora után a sötétben kihívást jelentett megtalálni a házamat, úgyhogy segítséget kellett kérnem, illetve egy térképpel tájékozottam, mire 3-an a csajokkal megtaláltuk, hogy hol lakom. It's pretty far away. Yes, it's too far. Az utolsó reggelünk kezdődik. Már egy fél órája fenn vagyok, már itt vagyok beöltözve. Indul az utolsó nap, állítólag kivették a reggeli offroad részt a programból, úgyhogy már csak úton fogunk menni. Úgyhogy már nagyon várom, hogy végre újra motorra ülhessek. A bokám az még nem az a legjobb, de rajta hagytam a kötést. Megyünk motorozni. Ma reggel az a meglepetés fogadott, hogy másik motort kaptam. Valószínűleg azért, mert más sorrendben rakták fel a motorokat a trailerre, és amikor tegnap Emelinek balesete volt, akkor ez a motor került előre, úgyhogy ezt szedték le nekem. Ugyanolyan, mint a másik, beállították ugyanúgy, ahogy én az első nap kértem az enyémet, és most nem fehér motorom lesz, hanem szürke. I don't respect it because if you see some bike inside and that flash red, another vehicle can come in the other side and will block everything, okay? So respect the light. And after that we have the spot for the photo. The end of the trip is 5 kilometers after the tunnel. Okay? It's the last day. Cool. It's not the race. Don't want to be the first at the end. We are together and we keep cool.
közös tankolás. Benne van az itinerben, hogy melyik benzinkútnál kell megállni, és akkor ott mindenkinek megtankolják a motorját. Máskor is így kéne motorozni. Egy olyan alagútnál vagyunk, ahol 10 percet kell várni, nem tudom milyen hosszú, nincsen kiírva. És nem is biztos, hogy látjátok, hogy, vagy halljátok, hogy beszél. Itt vagyunk a csajokkal elől. És hátul nő a sor. Miután átléptük a francia határt, ami valószínűleg ez az alagút volt, volt egy kanyar, ahol fotózást rendeztek, készült több csoportkép a csapatról. Aztán innen mentünk tovább. Na, megjöttünk az utolsó állomásunkra, ez már itt Franciaország. Az utolsó szakasz az egy erdőn keresztül ment offroad szakasz volt, a lányok nagyon gratuláltak nekem, hogy megcsináltam a fájós bokámmal, és hát offroad tapasztalat nélkül. Fiúk még itt rosszalkodnak hátul. Most itt lezuhanyzunk, gondolom ebédelünk, és utána elvisznek a Toulouse-i repülőtérre, engem meg gondolom a szállodába, mert nekem csak holnaptól van repülőm. Remélem tetszett az összefoglalóm. Ha igen, akkor lájkold, írd meg hozzászólásban, mit szólsz hozzá. Részt vennél-e egy ilyen kalandtúrán, illetve szoktál-e offroadozni? Ha gondolod, hogy valakinek érdekes lett, akkor oszd meg vele, illetve iratkozz fel a csatornánkra. Sziasztok!